interjút adjon. Hölgyeim és uraim, itt van az állítólagos SWAT-toló, az SV Autistic, tehát te SWAT-toltad azt a címet. Így van? Igen. És megölték azt a fickót. Ez történt, azt hiszem. És azt mondtad a Twitteren, senkit sem ölettem meg, mert nem sütöttem el fegyvert. Vállalsz bármilyen felelősséget a történtekért? Azon megy a vita, hogy nem is mentek volna ki oda a rendőrök, ha nem telefonálok. De nem hiszem, hogy egyedül én vagyok a bűnös ebben az egész incidensben. Tekintve, hogy megkerestek, és a gúnyolódással szinte arra biztattak, hogy SWAT-toljam azt a címet. Okolhatnánk a rendőrt, aki lőtt. Okolhatnánk a fickót, aki telefonált. Okolhatnánk azt, aki a címet bemondta, mondván, hogy nézd, itt élek, gyerünk, SWAT-olj meg. Vagyis kérdéses az ügy. Azonnal felismertem Tyler Beris hangját. Öt nyomozóval is vonalban voltam, itt ültem és figyeltünk az osztályomról. Nagy szívás bármilyen módon is kapcsolódni ehhez az incidenshez. És ha visszacsinálhatnám, megtenném, mert nagy baromság. A profiljába illet, hogy henceg, hogy figyelemre vágyik és egyebek. Nem aggódsz, hogy megtalálnak? Hogy az FBI megtalál, letartóztatnak és elítélnek emiatt? Jelenleg nem igazán. Valaki kiposztolta a Twitteren.